Niggerek! Mi a baj? Rájöttetek, hogy fehér pályán nincs helyetek, niggerek? Hát ez tényleg nem niggereknek való játék, hanem fehér embereknek! Világos niggerek? Világos niggerek? Fehér lovagok! Fehér lovagok! Fehér lovagok! Látja, edző, már kemény fiúk! Kemények? Jaj, de félek! Tudjátok, mit csinálnak majd? Az egyik pattogtat bal kézzel egészen a kosárig. Aztán felugrik, hogy dobjon egy zicsert. És tudjátok akkor, mi történik? Egy fekete seggű blokkolja azt a zicsert. Nagyobbat ugrik a fehér seggűnél, és deng! Belevágja a labdát a képébe. Hány ezerszer kell még elmagyaráznom? Feketék vagytok, ők meg fehérek, ez nem jéghoki! Fiúk, az edzőbá azt akarja mondani, hogy a kulcs a csapatmunka! Dehogy! A kulcs az, hogy te fekete vagy, ő fehér!